Üdvözlünk mindenkit, boldog új évet 2026-ban, köszönjük, hogy velünk tartotok ezen a szép nyári vagy éppen téli napon. Sok országból, sokféle éghajlatból vagytok, sokféle időzónából. Köszönöm, hogy csatlakoztatok, örülök, hogy ennyi sok mindenkit érdekel, hogy mi várhat Magyarországra 2026-ban. Ma egy igazán különleges előrejelzéssel, elemzéssel, predikcióval készültünk nektek, amit Indiából fogtok majd meghallani. Namaste, sir. Thank you. Thank you so much for joining us. Az indiai oldalon indiai kollégáinkat láthatjátok. Guruji Jairaj fog majd nekünk olvasni Magyarország sorsleveléből, kiegészítve különböző elemzésekkel és egy mélyreható előrejelzést kaphatunk majd tőle. Az ő családja több mint 700 éve foglalkozik már a sorslevelekkel, ősi elemzésekkel és a jövő kutatásával. Mellette a másik oldalon pedig Siámot láthatjátok, ő a mi kinti indiai fő kollégánk, irodavezetőnk, koordinátorunk már több mint 10 éve. Ő segít majd nekünk tamilról angolra fordítani, én pedig angolról magyarra fordítok nektek. Namaste, sir. Thank you. We are ready. Before we start the prediction for Hungary for 2026 and also connected with 2027, so we are going to extend our New Year wishes for you all for Hungary. Happy New Year. Happy New Year. Ők is boldog új évet kívánnak nektek Indiából. Mielőtt elkezdenénk a 2026-os előrejelzést, ami, ahogy Sián mondja, 2027-re is kiterjed majd, mert hosszabb, nagyívű folyamatok vannak, ők is kívánják, hogy legyen ez egy boldog, sikeres, teremtő új évünk, ami most indult a napokban. And before entering, we are going to do a short prayer. We start with a short prayer, then we start the predictions. És ahogy mindig szoktuk, elsőként, mielőtt kezdenénk, egy bocsánatkérő, tisztító, áldó imával kezdünk. Kérjük, hogy erre ti is kapcsolódjatok rá, fogadjuk a guru áldását. Yes. Animuhan namo namaha, Gajamuhani namo namaha, Aingarani namo namaha, Muttone namo namaha, Arugamurpriyare namo namaha, ஞானப்பழத்து ஞானத்தால் பெற்றவரே நமோ நமக, சதுர்த்தி திதி நாயகா நமோ நமக, வலஞ்சிடி விநாயகரே நமோ நமக, சனிதோஷ நிவர்த்தி நாயகா நமோ நமக, பிள்ளையார்பட்டி நாயகா நமோ நமக, ராஜ கணபதியே நமோ நமக, யோக கணபதியே நமோ நமக, தன்னம்பிக்கை தருபவரே நமோ நமக, ஓம் நமச்சிவாய நமோ நமக, ஓம் சிவசக்தியாய நமோ நமக, ஓம் அம்பதகடேஸ்வராய நமோ நமக, ஓம் விராகியே நமோ நமக. The prayer to Lord Ganesha, Lord Shiva and Parvati, and now we start the future prediction for Hungary. Ganesha, Shiva és Párvati áldását kérte. Úgy érzi Guruji, hogy most már elkezdhetjük az előrejelzést Magyarországra. இந்த 2026 அப்படின்னு பார்க்கும்போது இந்த 2026 சூரியனுடைய ஆதிக்கம். அப்ப இந்த சூரியனுடைய ஆதிக்கத்துல இது பிறந்ததுனால ஒரு தனிப்பட்ட ஒரு நல்ல மாற்றம் இந்த தேசத்துக்கு கிடைக்கிறதுக்கான அமைப்பு யோகம் உண்டு. So this 2026, which started yesterday as a happy new year for you, how the new changes is there? Like this year, there is a positive changes or successful changes is there for Hungary. So we see there is a big changes for Hungarian people compared to the last few years. There is a big changes and positive changes is there. 2026-ról beszélünk elsőként, már a második napjában vagyunk az évnek. Úgy látja Guruji, hogy Magyarországon nagy változások jönnek, pozitív, nagy horderejű változásokra van kilátás, olyan események, amik sok mindenben mást hoznak majd, mint amik az elmúlt években voltak, egy könnyebb periódusra számíthatunk. Our astrological data time being how we start means we go by 2 years.
So our calendar starts from 14th April. So from 14th April to 13th April, like this. So even though this started as a new year, it's called English New Year for us in India. We call this as an English New Year, 1st January, but we count as a 14th April as south part of India. The calendar wise, the new year connected to start. So the prediction will go from April to next April, like this. Ők a dél-indiai kultúrában a tamil holdnaptárt használják, ahol április 14-én van az új év, bár mi a nyugati naptár szerint január 1-től számoljuk az új évet, az ő előrejelzésük és asztrológiai ősi rendszerük az április 14-től április 13-ig értelmezi az időszakot. And last year we call as a Mars year, and before that we call as a Saturn year, and before that it's called Ketu. So we see the last almost 3 years is not so stronger for Hungary. So 2023, 2024, and also this 2025 also not so positive. So even 2022 also average. So 2022, 2023, 2024, and now 2025. It's a challenging time, or not so positive for Hungarian development and the peoples. Not so strong, not so good. Nehéz, összetett időszak van Magyarország mögött, ahogy ők látják. Az elmúlt év, a 2025-ös év, az Mars periódus volt, azelőtt Szaturnusz 24-ben, 23-ban pedig, ahogy ők mondják, Kétu periódus volt. Ez azt jelenti, hogy mindhárom mögöttünk lévő év kemény kihívásokat hozott, ahol a fejlődés akadályoztatva volt, bőven akadtak megpróbáltatások, de picit még jobban visszamegyünk, 2022 sem volt könnyű. So 2023 chaos, confusions, craziness doing in the country, or it could be related to governing connected or leading connected or political connected, everything, some kind of confusions or craziness, not so strong, not so positive, a kind of a confusions, a dilemma. Some things is positive, some things are not positive, 2023. 2024, major block, fight, block, or some things more or darkness or troublesome, painful like that. 2025, the last year, almost a domination connected, political conflicts, dominations with one another country connected, one people with another connected. So this was still leading. So for you, 2025 finished, but these things will extend till March, April this year, 2026. Until April, the situation will continue. After that, there is a positive changes other. So still, this is called political conflicts or a kind of a war, troublesomes or connected. So till 2026, April, first half will extend. After that, there is a positive changes for Hungary itself. Az elmúlt 3 évben különböző súlyos nehézségeken, problémákon mehetett át az ország. 2023-ban lehetett sötétség, manipulációk, elakadások, nehézségek, akár pénzügyileg, akár a fejlődésben. 2024-ben is komoly blokkok és elakadások voltak, furcsa kommunikáció, nagyon furcsa helyzetek, mintha különböző érdekek ütköznének, amik nem feltétlenül ugyanazt a jó célt szolgálják. Ehhez jött hozzá, ezeket a folyamatokat még inkább nehezítette talán 2025-ben egy komolyabb politikai összecsapás, ahol különböző erők ütköznek egymással, lehetnek olyan erők, amik egyik ország és kultúra felé kapcsolódnak, más erők más ország és más kultúra felé, így nem csak a szűkebb belső energiákban vannak ütközések, hanem felsőbb érdekek is ütköztetik mindazt, amiben akár változások lennének. Ahogy mondta, április közepéig tart az ő rendszerükben az év, így ez az összetett, nehezített, harcos, manipulatív ütközésekkel teli periódus április első feléig eltúzódik 2026-ban, és utána van arra esély, hogy jelentősebb változás, akár egy jóval nyugodtabb, pozitívabb periódus kezdődjön. மக்கள் விரும்பக்கூடிய அளவுக்கு சில மாற்றங்கள் கிடைக்கிறதுக்கான அமைப்பு இந்த தேசத்துக்கு உண்டு.
So now January till April, there may be there is some conflicts will be there, dissatisfaction, unsatisfaction related to the political governing or the financial or profession connected. After April, second half, there is a changes season. The changes is starting only in April, but we can't expect the result right away in May. So this situation, a kind of competitive will be there till October this year. Till October this year, there's a competition will be there. So there might be some promises connected, but they couldn't able to fulfill the promises from the government. After October, it will be improving. The things will be better. So 2026 second half, 2027, very positive situation is there for Hungarian people. So good changes, positive changes, so good things as you can expect. Az áprilisig terjedő 3-4 hónapban elégedetlenség, békétlenkedés, csalódások, politikai ütközések, furcsa kommunikációs, erőfitoktató helyzetek lehetnek. Majd utána változik az energia jó eséllyel nyugodtabb, békésebb irányba, de az új energia, mindaz, ami változás lesz, nem tud még elindulni. Így nem lehet azt mondani, hogy májusban már egy új szemléletű periódusba lépünk, mert zűrös, furcsa, átláthatatlan dolgok lehetnek még októberig, akár úgy, hogy az újonnan felálló vezetőrendszer az országban nem tud haladni azon az úton, amit ő szeretne, nem tudnak megvalósítani sok mindent a tervekből, mert sokkal több dolog lehet még a háttérben. És októbertől látszik az, 2026. október után, hogy igazán pozitívabb és nyugodtabb irányba haladnak Magyarország dolgai. So at first we are going to compare this 2026 from April to 2027 April, then 2027 to 2028 April, we have the next 2 years, how we need to count. So this year 2026 started, but till April, dryness will be there. Land or weather condition is not so suitable, not so positive. So weather issues, climatic issues, or land drought like issues will be the dry weather or dryness. After that, more heat situation will be there for 1 year, the next year. So these are the climatic. So climatic wise, there is no big impact. The impact is too much of heat or stronger heat waves or dryness or water scarcity. This kind of situation, 2026 second half, 2027 first half will be there. Az előrejelzés magában foglalja a 2027 áprilisig terjedő időszakot, de egy kicsit beletekintünk majd a következő hold évbe, 2028 tavaszáig is. A mostani hónapokban, az első pár hónap, fél évben igen komoly szárazságra számíthatunk. Elsőként a klíma területét nézzük részletesebben, akár az egész év aszályos lehet, majd a nyár, az elkövetkező nyár, az pedig komolyabb hősokkot, hőhullámot hozhat, és igazából az előttünk álló 2 évre végig jellemző lehet ez, hogy szárazság van, durva hőhullámok, és több helyen pedig tartós csapadékhiány, illetve vízhiány is lehet majd. The hot weather, the people need to be preventive or protective, taking some precautions related to the food or juices connected. And related to the heat means also sunburning issues, allergies issues, headache issues, migraine issues connected, or related to blood, diabetes, heart attack issues. These are the general factors, possibilities. A vízhiányra, folyadékhiányra fontos felkészülnünk, akár olyan szinten is, hogy legyen otthon tartalékban víz, juice, üdítő, mindaz, amit fogyasztani szoktunk, mert akár a lakosság számára sem lesz majd a hőhullámok és a szárazság idején hozzáférhető. Mindez nem csak a mezőgazdaságra és a lakosságra lesz majd hatása, hanem akár az iparra és minden más területre. A meleg az igen kemény lesz majd, így akinek gondja van a keringésével, annak nagyon érdemes odafigyelnie, de a keringési betegségek mellett ez a stresszes, furcsa, zűrös, száraz, hőséggel teli időszak akár a diabetikus problémákat, az emésztőrendszeri problémákat és más belső szervi problémákat is érintheti, de különösen a cukor és a szív keringés, amire oda kell figyelnünk. So air pollution
land pollution and water scarcity will be there. Így egyszerre léphet fel súlyos légszennyezés, környezetszennyezés, a földek szennyezése és vízhiány. So when there is a land is polluted or no water means there is a issues for agriculture demand. So importing the agriculture products, there is an agriculture insufficiencies demand also will be there. Mindez jó eséllyel elvezet majd mezőgazdasági terménypusztuláshoz, hiányos terméshez, így komolyabb importra, behozatalra lesz majd szükség, mert az ország nem tudja majd ellátni magát élelmiszerrel. உணவுப் பொருட்கள் விலையெல்லாம் விலைவாசி உயர்வு நிலை அடையக்கூடிய அமைப்பு ஏற்படும். தனிநபர் வருமானத்தையும் ஏற்ற இறக்கமாக தான் இருக்கும். So if there is no proper agriculture or development means the price hike, inflation will be there related to basic needs, food, water, because these are water need to be with less price. So if it is hiking, even the water, basic needs also troublesome. This kind of situation, 2026 second half till 2027 first half is there. And also related to trading. So the weather is not that much suitable for the production to import, export. Challenges also will be there. 2026 második felében és 2027 első felében számíthatunk arra, hogy a vízhiány és az elégtelen termés komoly élelmiszerinflációhoz fog vezetni, illetve a sok éves stabilnak tekintett vízár is változni fog majd. Jó esély van arra, hogy a víz sokkal többe fog majd kerülni, mint eddig. És ezzel a gazdaság minden területén növelheti az inflációt. Fire related equipments using people need to be careful usually because it could be electronic bikes or cars, vehicles using some kind of unnecessary due to the overheat exposure. These things 2020 second half till 2027 expecting will be there. Now this period we don't see any major upcoming till April 2026, no big impact, only some land drought or pollutions. This situation will be there or due to this snow or weather condition weaker. But you can manage, it's not a big challenges for the country this upcoming 4 months. After April, the heat, especially June onwards, June, July, August, more heat waves connecting chances are there. 26 második fele, 27 első hónapjaira érvényes, hogy a tűzzel, elektromossággal nagyon óvatosnak kell lennünk. Egyrészt azok a szakmák, akik tüzet, villanyt használnak, figyeljenek oda, legyenek körültekintőek baleset, sérülés, műszaki hibák szempontjából. Vigyázzunk a környezetre, mert nagyobb esély van ilyen elemek miatti tűzesetekre, akár kint a földeken vagy épületben. És ugyanez a tűzelektromosság probléma az év első felére még nem jelenik meg, most áprilisig inkább a szárazság, a légszennyezés, a környezetszennyezés, amivel fontos dolgunk van, illetve az aszály. A hősok az ismét mondja, hogy komoly lehet, különösen a május vége, június, július, a nyár, az akár az eddigi évek talán legmelegebbje lehet. கனிம வளங்கள் உற்பத்தி கூட குறையறதுக்கான அமைப்பு உண்டு. அதனால மின்சார பற்றாக்குறை, மின்சாதன பொருட்கள் விலை உயர்வு, வரி நிலையம் ஏற்றம் இறக்கமாக இருக்கக்கூடிய ஒரு சூழ்நிலை. So how we need to consider this means inflation more, but at the same time the good news is that new job opportunities will be there for the people's working job opportunities increasing after April this year. Expectation is good in the positive sense. Idén április után a munkahelyi helyzet javulhat, újféle munkák, új munkalehetőségek érkezhetnek, majd könnyebb lesz majd sokaknak boldogulni, főleg azoknak, akik eddig nem találták a helyüket a munkaerőpiacon. Industrial competition is there. Industrial competition means one company tackling over to another company, one country tackling over another country in a financial. It is a healthy. So when we are competing in a financial good, it's a good. Competing with one another country, or there is a new cooperation with the country for the Hungarian, new cooperation with the business tie-up, business new inventions, or business import-export developing, or friendship developing in a positive sense is this year. Komolyabb mozgolódás várható cégek területén,
cégek jönnek külföldről, itteni cégek mennek külföldre, üzletágak, részesedések cserélnek gazdát. Ez a mozgás jó dolgokat jelez, és jó folyamatok felé halad, mert ez az idén tapasztalható mozgás majd hozzájárul ahhoz, hogy könnyebb legyen jó fizető, megbecsült, jó munkát találni. Illetve idén, főleg az év második felében megjelenhetnek majd új befektetések, új cégek, új kezdeményezések, akár egy új iparág, vagy új technológiát kiszolgáló munkahely is jelen lehet majd az országban, ami a későbbiekben akár sokaknak hozhat majd jó lehetőséget. New companies starting their branches or offices in Hungary this year is so after April starting connected. But after April starting means we no need to expect right away in May. So it is mostly after August or after October this year starting more is there. Or it could be neighboring countries like German, Czech, Slovakia, Austria. So these countries, Poland, having some tie-up or business cooperation. Technology connected, digitalization connected, and also electrical vehicle inventions or productions branches or technical company starting their companies and branches in Hungary will be the is good, positive. Számos új cég jelenhet majd meg az országban, vagy fejleszthet. Amik külföldről jönnek, azok elsősorban a közeli vagy szomszédos országokból, mint Németország, Csehország, Lengyelország. Olyan befektetések jöhetnek, amik már jelen vannak az országban, és hoznak egy új leányvállalatot, vagy bővítik az itteni gyárat, az itteni irodát, vagy éppen hazai kezdeményezések, akár más közeli országok működők tőkéjével. Ez egy jó változásnak tűnik, ami új lendületet adhat a gazdaságnak. பொருளாதார வளர்ச்சி படிப்படியே ஒரு முன்னேற்றமும் தேசத்துக்கு கிடைக்கும். For country, there is an economical growth is so positive economical growth, but they take the steps governing due to the different industrializations connected or developing their infrastructure. It is a positive way will be there, or reducing the taxations for the people, the burden reducing, job offers increasing will be moderate changes, step by step moderate changes is there. So this will come implement after August this year, starting from October number even better will be there this year. Ezek a változások az április utáni időszaktól kezdődnek, de már nem másnap, hanem egy fokozatos indulással. Augusztus után kap majd lendületet, és inkább októbertől lesz majd nagyobb hatásuk. Ezek az új folyamatok új munkahelyeket teremtenek, az általuk befolyó munka, pénz, import-export és gazdasági fellendülés hozzájárulhat ahhoz, hogy az infrastruktúra jobb legyen, a közszolgáltatások, a közösségi közlekedés, és mindaz, ami esetleg nagyon lepusztult, új lendületet kaphat, elsősorban a fellendülő gazdaság által, és ez megkönnyítheti mindazokat a terheket, amik az elmúlt években nehezek voltak sokaknak, ez az új lendület is sokaknak megkönnyítheti majd az életét. That means the taxation percentage reduced and there may be some relaxation. Some of the products less tax paying, or for some of the people so less tax paying, which are relaxation free will be. At that time, minimizing the taxation, people's burden can reduce. New job offers will be there in this space. So when the job is security, that means there is a basic needs, basic job, basic salary. So there is an assurance. There is an assurance of basic things. There is a new implementation chances in this period 2026 end. That means after August onwards is positive. Főleg az augusztus utáni időszakra körvonalazódik már akár jelentősebb adócsökkentés lehetősége. Egyrészt a termékeket, különböző megvásárolható termékeket, jószágokat érintően lehet akár általánosabb adócsökkentés, illetve az embereket, a jövedelmeket terhelő adókban is lehet csökkenés, de ez nem feltétlenül mindenkire kiterjedő, hanem elsősorban azokat érinti majd, akik a legnagyobb terheket viselték, akiknek a legnehezebbek voltak a mindennapjaik. Ez az adócsökkentés, ahogy körbeér az energia, végül oda vezet majd, hogy jobb lesz a gazdaság, fehéredik a gazdaság, jobb folyamatok indulnak, és egy kicsit relaxáltabb, megnyugodtabb lesz majd a mindennapok folyása az országban. So this year we call it a sun year. Sun means a light connected. So sun is kind of domination, ruling. So there is a good change. When the sun arises means removing the darkness, removing the pain. So sunrise, so removing the dark to
feel brightness and light. So when there is a brightness, we can assume in different angle connected. Our sorrows, pains, suffering, releasing, our poverty or financial scarcity reducing. So new changes, positive changes this year we can expect for Hungary. So positive situations are there. A nehéz más évet egy nap év követi, a nap energiája hatja majd át, a nap pedig fényt hoz. A fény segít abban, hogy a sötétség csökkenjen, hogy fényre, felszínre kerüljenek a sötét dolgok, és tisztább, jobb, nyugodtabb irányban haladjanak tovább majd a dolgok. Így összességében, még ha lesznek is nehézségek, vagy kicsit nehezebben indul az új időszak, jóval pozitívabb periódus felé haladunk. So sun means ruling, like a king ruling, governing government. So there is some kind of governmental changes or governmental uh, expected people's changes is there. So the people feel okay, this is good rule, good ruling connected. How we can expect? So good changes, expected changes according to people's wish. This period is happening will be there. So new things is happening. It could be their professional life, personal life, job wise, because this is a domination period for money, job, profession, ruling, governing, or country wise. So there is a light. Light means something happening in a positive way. It could be spiritually, spiritual light, enlight, or knowledge based education, everything in a positive trajectory, good changes for Hungary is there. A nap-év új energiákat, új fényt hoz, ez általában jelentős változásokkal is együtt jár, akár az ország vezetésében. Így az elemzés alapján arra van nagyobb esély, hogy egy új kormány, egy új megközelítésű vezetése lesz majd az országnak, akik új hozzáállást, új fényt, új energiát hoznak. A nap energia a Magyarország esetében jelentős változásokat hozhat a munkában, a pénzügyekben, a mindennapi élet folyásában és az ország vezetésében is. தேசத்திற்கு நல்ல திறன் வாய்ந்த அரசன் திகழும்போது நல்ல பொருளாதார நிலை, நல்ல பொருளாதார அனுபவஸ்தன் கிட்டுவதால் மக்களின் தேவையை அறிந்து, மக்களின் எண்ணங்களை அறிந்து நிர்வாகம் செய்யும் நல்லாட்சி பெறுவதால் அந்நிய தேசங்களையும் புகழடையும் யோகம்தான். So the national priority and success also depends upon like a king we call. King means ruler, who ruling it, who governing it. When we have a good leader or right leader to govern us, to take us to the forward, to fulfill the dreams or national dreams in economical way, financial way, related to the infrastructure, related to the safety nets connected, or related to the health, medicine, education, culture. So that's a good governing. So this changes is starting April second half. So after 14th April, there is a changes is starting. But if the new changes happened in a positive sense also, then maybe some complaints will be there to fulfill it. It's not a thing to happen in a day. So April, May, June, July, August, September till October also it will take because unfunding. So there is if the king wanted to do something, he needs to have the enough of funding is essential. So when he have a funding, we can spend that funding for good reforms or new schemes, bring a new schemes for the people, which is good or beneficial. If there is no funding, he need to generate that funding. He need to make that funding, then to spend. So it will take some time for Hungarian development till October. After October this year, there is a big changes is there. Az április utáni új energia, új időszak a nap által új uralkodót, új vezetőt hozhat az országnak, így nagyobb esélye van annak, hogy más vezetése lesz az országnak, mint az elmúlt években. És az előrejelzés szerint olyan országvezető lenne az ideális, olyat érdemes az ország vezetésére emelni, aki számára fontos az egészségügy, a közoktatás, az infrastruktúra, az ország belügyei, a lepusztult szolgáltatások, illetve a biztonság az emberek életében. És arra számíthatunk, hogy ilyen irányú változások lesznek, viszont
ha ez megvalósul, ez az ideálisnak jelzett út, úgy a hatalomátadás az zűrös lehet. Egyrészt azért, mert adódhatnak majd viták, konfliktusok, illetve a tervezett változásokra nincsen elegendő fedezet, mert lehet, hogy a kincstár sokkal rosszabbul áll, mint ahogy arról jelenleg tudomásunk van. Így áprilistól nyáron, majd augusztusban, majd októberig ez a fél év arról fog szólni, hogy az új tervezett fejlesztésekhez, változásokhoz szükséges tőkét, háttér, energiát meg kell teremteni, hiszen az ígéreteket pénzből lehet megvalósítani, ehhez pedig akár a múltból, akár a jelenből össze kell szedni a nem elért vagy elvesztegetett vagyont, és ha ez sikerül, úgy tudnak majd az előbb említett területeken a jó irányú változások elindulni. So still there is an unemployment situation will be there, but the unemployment rate will decrease. That means it is better. Some of them can get chances, the job situation. Some of them can leave their job and go for independent to be as a freelancer or business situation. Now this period is positive. Sokakat érinthet a munkanélküliség, vagy nincs elegendő munkahely számukra, vagy olyan munkahely van, amiben ők nem tudnak elhelyezkedni. Ebben pozitív változások jönnek majd, illetve az alkalmazotti státuszhoz képest nagyobb lendületet kaphat majd a szabadúszó, a kisvállalkozó, a családi vállalkozói élet, így érdemes belevágni saját új kezdeményezésekbe majd, és ezt az új rendszer is jobban támogathatja majd, mint eddig. அந்நிய தேச முதலீடு ஈர்க்கும் திறன் செய்வதாலும் அந்நிய தேச வழியில் தேசத்திற்கு தொழில் தொடங்குவதற்கு வாய்ப்புகள் தருவதாலும் வேலையின்மை பிரச்சனை தீர்ந்து நல் பொருளாதார வளர்ச்சி ஏற்ற நிலை அடையும் யுகம்தான். Abroad works. So attracting the abroad investors for starting the new companies or bring new job opportunities like that. Also, this period in a positive will be that after April. Till April, what is the impact? Means still we see there's a Mars period. Mars is connected to war, domination, some kind of opposition. Even the Hungarian Hungarian country opposing some countries or EU laws also. There's conflict. There's some how we need to understand there is still some conflicts will be there till April. After April, following the law. Until that, following the law or procedures, principles also challenging will be connected to. They try to do good, but they couldn't able to do the good for the people connected. So after April also starting the new changes starting, but it will take some time to fulfill the needs of the people related to the basic needs, basic wages, or reducing the taxations, or bring some kind of new job offers or facilities for the people. Till it will take up to after that, this success is there in a positive way for the country, for the people also good changes is there. Az április utáni időszakban fokozatosan egyre nagyobb lendületet kaphat beáramló tőke, nagy cégek, külföldi tőke fejlesztése, új fejlesztések, munkahelyek, cégek, központok létrehozása, ami munkahelyet és lendületet hozhat a gazdaságba. A belső tőke ehhez kevésnek tűnik. Az áprilisig vezető időszakban idén 2026-ban még erősen érvényesül a tavalyi évből hozott mars energia, ami a harc, a fenyegetőzés, a háború jelenléte, a küzdelme, konfliktusok. Így addig valahogy nincsen haladás, mert az egyik oldal nem akar foglalkozni az ország belügyeivel, egy másik oldal pedig szeretne foglalkozni vele, de nem tud, mert nincs rá lehetősége. És ezek az ütközések, mintha mindent leállítanának, így a következő 4 hónapban, mintha harc nélkül jelen lenne a háború, és ahogy fogalmaz, ezt értelmezhetjük úgy is, hogy lehet majd olyan harcnak vagy háborúnak tűnő dolog, ami nem feltétlenül az, ütköznek az érdekek, a kommunikáció nagyon furcsa irányba megy. Igazából április után látszik majd a megnyugvás és az új időszak kezdete. Country-wise financial deficiencies is there. This deficiencies till October continuity will be there. So
Now for different reasons. Now the European Union funding, expecting the funding, still blocking situation. They didn't get the right funding for development of the countries, for making some new schemes, investment for the depending situation, and still expecting it still block will be there. After April, the situation can change into positive, but till October, financial deficiencies will be there connected for that. And after it can improve financial growth for new schemes, new infrastructure, new job development, new companies development. Countries growth also is there, and also people's individual salary growth also is there in this time. Az áprilisig terjedő időszakban komoly probléma lehet a törvények, szabályok, egyezmények elutasítása, akár Magyarország törvényeinek figyelmen kívül hagyása sokak részéről, akár EU-s vagy más nemzetközi szabályozások, iránymutatások elutasítása, komoly probléma lehet egyes országok vagy azok életének, biztonságának az ellenzése, és olyan érdekek küzdenek egymással, amik valójában minket nem érintenek, csak mintha azt szeretnék, hogy érintenének minket. És ami fontos lenne az április utáni időszakban, hogy olyan kereteket kell kialakítani, mind a magánemberek, mind az ország szintjén, amikor olyan szabályok, olyan törvények vannak, amit közösen, közös legitimációval tudunk elfogadni, tiszteletben tartjuk őket, elfogadjuk az új adórendszert. Ez azért is nagyon fontos, mert a komoly deficit lehet a költségvetésben októberig, sokkal súlyosabb lehet az államháztartás helyzete, akár ahogy a napidőszak elindul, az általunk elképzeltnél is jóval súlyosabb dolgok kerülhetnek felszínre, és az októberig vagy évvégéig tartó időszak jelentős része arról szól, hogy egyáltalán az ország talpon tudjon maradni, hogy a mindennapi működés biztosítva legyen. De ha ebben mindannyian kivesszük a részünket, mindannyian hozzátesszük, amit tudunk, a közös teherviselés megvalósul, úgy egy sokkal teremtőbb, jobb időszak felé haladhat az ország. அந்நிய தேசத்தினுடைய நாட்டினுடைய உறவுகளை சுமூகமான முறையில இந்த நாடு வளர்த்துக்கிறதுனால அந்நிய தேசத்தின் ஆதரவு, அந்நிய தேசத்தாலையும் நல்ல ஒரு வளர்ச்சிங்கிறது இந்த தேசத்துக்கு கிடைக்கும். Upcoming years, there is a good friendship with the neighboring countries starting will be there, new coalitions or new cooperations in different aspects. Related to political wise, country wise, industrial wise, medical wise, education wise. There is some kind of cooperation starting connected to developing EV vehicles, connected to German connected corporations or Poland connected cooperation. And still there is a need of one another, depending with one another will be, for example, energy sources, fuel or energy sources from different countries. Still demanding or depending on others also chances is this 2026. 2027, there is no big depending situation. This is free, okay, to make the sources by its own sources, own resources developing. So the country's growth is depends upon its own resources in agriculture or fuel or economic resources development is essential. At that time, the things are neutral, positive, 2027. 2026-ban, április utáni időszakban új partnerek, új országok energiája jelenik meg, akár olyan országok energiája, akikkel korábban jobb kapcsolat volt, aztán ez megromlott. Itt különösen Németországot és Lengyelországot hangsúlyozza, akikkel fontos lenne gyümölcsöző, emberi és ipari és politikai kapcsolatokat ápolni. A német autóipar az sokat jelent a magyar gazdaságban, érdemes lenne beengedni új technológiákat, új eljárásokat, és úgy felfejleszteni az országok közös kapcsolatait, hogy az új munkahelyeket és lehetőségeket hozzon. Lengyelországból és akár más, eddig nem igazán jelenlévő, de főleg a környékünkön lévő országokból új technológiák, innovatív szemlélet, új munkahelyek áramolhatnának. Ez fellendülést hoz az országnak, pénzügyileg, ami azért is fontos, hogy az államháztartás rendben legyen, illetve az energiaforrásokat is át kell alakítani, hogy a fűtés, a járművek, a gáz, minden, ami energia, ahhoz új forrásokra lesz majd szükség, ehhez befektetésre van szükség. Ha sikerül az iparosodást, a gazdaság fellendítését megvalósítani, új munkahelyek teremtésével, új adórendszerrel, a közterhek csökkentésével, úgy jó lehetőség van a közszolgáltatások fejlesztésére,
végre nyugalom lesz majd az energiaszektorban, így a gáz, üzemanyag más forrásból biztonságosan, stabilan, jó áron jöhet majd, és mindez elvezethet oda, hogy 2027-ben egy neutrális, békés, nyugodt időszak lehet, amikor nincs arra szükség, hogy napi szinten foglalkozzunk a közügyekkel. மக்கள் விரும்பக்கூடிய நல்ல அரசியல் மாற்றம் வரதுக்கான அமைப்பு இந்த தேசத்துக்கு உண்டு. This 2026, there is an elections for Hungary. These elections, people's wishing changes is or expected changes in a positive changes is because 2022, 23, 24, 25, a kind of confusion, different challenges connected. But this 2026, after April, there is some kind of new governing. But this election will be very tough election, will be the very competitive election, very tough elections. But even though people's expected changes, this governing will be there because until October, deficiencies in financial or dissatisfaction, some kind of dissatisfactions are there. But 2026 last, from November onwards, the people can feel, okay, this good. They are bringing some new changes for the country, for the people's benefit, feeling a kind of a comfort zone, or the law will be preserved because the law need to be preserved. Less corruption, the corruption is reducing. Law will be preserved. There may be some because there is a sun. Sun is light to give a light. It's not no hidden. No hidden light means everything is opened, transparent, which called light means transparent, open, good ruling, good things. But we can't, all the peoples, they can't able to fulfill, make them happy. So there might be some dissatisfaction. The majority satisfactions in the year is that. Good. Magyarország választásokra készül 2026 tavaszán. A nap éve jön, ahogy mondta, ez új vezetést hoz jó eséllyel. Egy jelenállás szerint, ahogy ők látják, nagy esély van arra, hogy egy új kormány fog alakulni, új megközelítésű vezetése lesz az országnak, és ebben a többség, az emberek akarata fog majd érvényesülni. A választásokig vezető időszak igazán keménynek látszik, és úgy ígérkezik ez az időszak, hogy komolyabb összecsapások, zűrök, konfliktusok lehetnek, utána akár a hatalomátadásban is. Majd utána az októberig terjedő időszak a politikában is nehéz, sokan lesznek bizalmatlanok az újonnan felálló rendszerrel, és október-november lesz az, amikor nagyjából stabilizálódnak a dolgok. Addigra a költségvetést, a pénzügyeket, az adórendszert, az alapvető törvényeket sikerül majd rendbe rakni. Mindennek fontos tere van, ahogy ők látják, mert 2022-től kezdve 22, 23, 24, 25-ben számos olyan törvény vagy rendelet született, amivel kellene foglalkozni, hogy a stabilitást tudja szolgálni, átalakítani, jobbító szándékkal módosítani. Ha ez sikerül, úgy 2026 novemberére, évvégére, az emberek kicsit meg tudnak nyugodni, relaxáltabbá válik a közélet, és sokan fellélegeznek majd, mert a stressz, a nyomás, a félelem csökkenni fog majd az emberek szívében. There is a hope will be there. In other word, when there's a governing is good, when the people will have a hope. So this hope developing period, this 2026 second half is it. 2027 more balancing situations. The government has a real concern of the people. This is a good government. So what is a good government means not to bring more inflations on the taxations or hiking the price of the needs of the basic, reducing connected. The people can feel, okay, this is better. We can afford it in a living, cost of living, the life, peacefulness, environment. And the environment also will be positive 2027. But 2027, rain, high rain, flood also in some places chances are there. But it's good. So when there is a rain, there is a dryness will be better. So greenery, the agriculture supporting will be there. So there is a positive. In some places that may be not so positive also will be because of the flood, but majority 2027 positive. You're in mute, sir. Az új időszak új változás hoz majd, az emberekben új remény ébred. Sokan talán
nincsenek is tudatában annak, hogy mennyi feszültséget, nyomasztást hordoznak a szívükben. Ez a fellélegzés pedig elengedhetetlen a változáshoz. Ha az újonnan létrejövő kormány hamar szeretné stabilizálni a helyzetet, és azt szeretné, hogy az emberek elfogadják az új irányt, úgy elsődlegesen a javaslat Indiából az emberek pénztárcájára odafigyelni. Figyelni arra, hogy a megélhetési költségek, a fenntartás, a rezsi, az ételek, mindaz, ami a hétköznapi közember hétköznapi életére hat, abban komolyabb átcsökkenésre vagy stabilizálódásra van szükség, de arra legalábbis mindenképpen, hogy ne legyen ez a súlyos drágulás és infláció, ami az elmúlt években volt. És ha ez sikerül, úgy valósulhat meg, amit mondott, hogy 2027 egy békésebb, nyugodtabb, végre semlegesebb, kevésbé feszültebb időszak. 2027-ben pedig a több év szárazság után komoly esőzésre lehet számítani, akár jelentős áradásnak is van esélye az országban. வாழ்வாதாரத்துக்கு பாதிப்பில்லாத அளவுக்கு ம். தனிநபர் வருமானம் அதிகரிக்கக்கூடிய சூழலும், அதே நேரம் அரசாங்கத்தினுடைய நிர்வாகத்தினால மக்கள் மனநிம்மதியோடு வாழக்கூடிய சூழலும் ஏற்படும். So 2026 and 2027, a much safety situation is there after April. Before April, no violate, because this is the March where violations, no proper ruling or no law following issues, fight with each other, or within the country, a kind of war, a civil war, one person attacking another person, blaming each other, a kind of within the countries, a kind of inner war or civil war situations till April or till May. After that, the things will get better. The people can feel okay. We feel a safetyness. That is, the procedures are good, law is good. For the women's safety, for the women's safety, for their children, safety for their educations, educational development. But till that, some dropouts also will be there. So the nation need to concern on their education and the graduation, whether not only doing the high school, also doing the higher graduations, encouraging that to fulfill it. No need to have the too much of dropouts connected. So job related increasing, because mostly doing the business going situation will be there, but also running a job or going for employee, not only within countries in Hungary, but neighboring countries, abroad countries, job offers going situation also for Hungary is there is a demand creating is in a positive sense. Április után, illetve 2027-ben ott van a béke, nyugalom, megnyugvás lehetősége. Addig az áprilisig vívő 3-4 hónapban komolyabb konfliktusok lehetősége van elsősorban az országon belül, akár úgy, hogy akár belső hitből, vagy félelemkeltés, uszítás által emberek Magyarországon belül, magyar emberek egymás ellen fordulhatnak, így ott van akár támadások, politikai villongások, konfliktusok esélye, egy kicsit akár olyan hangulat lehet majd, mintha belső forrongás vagy polgárháború lenne az országon belül. Április után ebben lehet majd nagyobb változás. Érdemes arra odafigyelni, hogy bátorítsuk a gyermekeinket, unokáinkat arra, hogy van jövőjük ebben az országban, és ne hagyják abba az iskolát. Az energiák alapján, amit ők látnak, sokakat érinthet a korai iskola elhagyás, vagy akár felnőtt korban megszakítják a tanulmányaikat, mert nincs hitük abban, hogy amit tanulnak, azzal itt vagy máshol tudnak boldogulni. Érdemes tovább tanulni, középiskolára, egyetemre menni, illetve, ahogy mondta, érdemes vállalkozásokat indítani, aki pedig úgy érzi, hogy nem vállalkozó típusú, annak munkahelyén változásokat hozni, hogy fejlődjön, jobb legyen a munkavállalás, jobban élvezzük az életet ebben az országban. Változás lehet a biztonságban is, akár fegyveres testületek, erőszakszervezeteknél egy új vezetés, új filozófia jöhet majd. Javulhat a közbiztonság, a gyermekvédelem és a nők biztonsága. A nők biztonságáról nem esik elég szó, de ezen a területen is nagyon sok súlyos gond van, amivel foglalkozni kell, és ezeken az említett területeken is 2027-ben már kedvezőbb időszak jöhet. És amit előbb említett, hogy új cégek jönnek új munkahelyekkel, illetve új vállalkozások indulnak, ez sok nehéz helyzetű embernek hozhat majd fellélegzést, így többen dolgoznak,
jobban keresnek, több pénz forog az országban, így sikerül úgy keresletet építeni majd, amire új kínálat érkezhet, vagyis a gazdaság, a nép, a dolgozó nép önmagát tudja majd felfejleszteni, hogy jobb érzés legyen itt élni, jobb életmódban és biztonságosabb körülmények között élhessünk. 2026, the industrial offer, job offers more will be there in technical sector, electrical electronic sector, mechanical sector connected, natural resources sectors, job offers more, and there is a unemployment ratios can decrease. So the offers good situation for the people will be there. Not only on the labor level, but high level also proficiency, developing their education skills. High level jobs also chances are there in the upcoming futures for the Hungary. Sokan vállalnak majd, és sokan mernek majd jobb, magasabb szintű munkát vállalni, mint eddig, akár az országban. Lesznek, akik környező országokban vagy távolabb próbálnak majd boldogulni, ő nekik is jó irányba haladhat az életük. Érdemes tanulni, hogy magasabb szintű pozícióba kerülhessünk mindannyian. A mostani időszakra a modern technológia, elektronika, mechanika, műszaki, új, innovatív megközelítésű területeken érdemes most elhelyezkedni, aki most áll pályaválasztás előtt. Ez hosszú távon is jó lehet majd. Ezek az új munkahelyek magasabb szintű kvalifikációt hoznak, magasabb szintű fizetéssel, több felelősséggel, így sokan olyanok is lehetőséget kaphatnak majd, akik esetleg eddig elveszettnek érezték magukat. Even though the Hungary will remain within the European Union, but the conflicts will be the sometimes some people or some region people wanted to move on from that EU or bring some kind of opposition for the EU will be there because of some kind of demand creating or stress creating, not proper fellowship or the reforms of funding. So block. So there is a conflicts also chances are there because this is a ruling period to dominating. So until April, the scenario is different. After April, the situation is different will be there. Even the new government governing can oppose European Union also chances are that because demanding or trying to prove its best or proving its Hungarian strength also will be there. Az ország tehát potenciálisan új vezetést kap majd. Az új vezetés pedig új pozíciót keres, vagy éppen harcol ki magának majd a környező országokkal és az Európai Unión belül. Nem csak ránk vonatkozik, hogy nap-év van, hanem az egész EU-ban nap-év van, a nap pedig a dominanciához kötődik. Így, ha új vezetés van, vagy új vezetője van az országnak, őneki ki kell majd harcolnia, ki kell taposnia majd azt a pozíciót, amiben tud érvényesülni. Komolyabb visszafizetési kötelezettségekre van lehetőség az EU felé, akár múltbéli, nem feltétlenül tiszta, vagy nem megfelelően végrehajtott dolgok miatt, illetve lehetnek az EU-n belül olyan országok, akiknek nem áll érdekében, vagy nem szeretnék azt, hogy Magyarországon újfajta vezetés, vagy újfajta lendület induljon. Minden miatt lehetnek akár blokkok is, lehet, aki azt kezdeményezi, hogy a magyar munkaerő vagy a környékbeli országok munkaereje ne tudjon szabadon áramolni, illetve kérhetik azt is, hogy Magyarország ne kaphasson támogatást, vagy ne kaphasson új fejlesztéseket és új lehetőségeket. Ez egy természetes folyamat, de bízhatunk abban, hogy hosszabb távon ez szépen megnyugszik majd, és egy pozitívabb irányba halad. பொதுவான முதலீடுகள் மற்றும் தொழில் வளர்ச்சியும் அதிகரிக்க செய்வதாலும் கல்வி, மருத்துவம், விஞ்ஞானம் போன்ற துறைகளுக்கு முக்கியத்துவம் அளிப்பதாலும் தேசத்தின் நலன் மாற்றங்கள் ஏற்படும். So new inventions connected in different fields, development is related to the science, maths, technologies connected, IT industries. So education sectors, cultural sectors, development we see. Comparing 2026, 2027, even there is a good fellowship. It's a period of a moon period. Moon connected means developing the bond, love, togetherness, unity. So with the neighboring countries, with our neighbors, unity. So happiness. When there's a unity and happiness, there's a good growth, good development. Like that, we need to understand. Érdemes hangsúlyt fektetni modern technikára, IT,
új invenciózus fejlesztések, új technológia, ebben jelen kellene lenni az országnak, nem lemaradni benne, mert a most felépülő új technológia és új lehetőségek akár évtizedekre meghatározhatják a gazdaságot. Ehhez kell csatlakozni és benne kell lenni, ehhez pedig arra van szükség, hogy aki tud, tanuljon és képezze magát. Ha fellendül a gazdaság, több pénz áramlik, lehet fejleszteni, ez elvezethet oda, és bízunk benne, hogy elvezet oda, hogy béke, nyugalom van. Ha pedig nyugalom van, akkor meg tud jelenni a boldogság. És ahogy ők látják, a boldogság az, ami talán a leginkább hiányzik most az emberek szívéből, vagy az ország energiájából, és a boldogság, a happiness, a jólét, a boldog energia, amit be kell vonzani, és meg kell teremtenünk. குரோதம், வஞ்சகம் இது தனிநபர்கள் ஒதுக்கினாலே, மனிதநேயம் மற்றும் நல் உறவு விட்டுக் கொடுக்கும் தன்மை வளர்த்தாலே தேசத்தின் நலம் மிக சிறப்பாக இருக்கும். Peace or good unity and love will start 2027 from April onwards. Developing more harmony will be the spiritual. But this is a sun, but even the domination, sun's character is dominating. So competition in the job, individual we are talking, individual competition in the job. I need to get the preference. You should leave like that. Industrial competition, one industry take over another industry, one country trying to oppress another country, connected to come over onto the trade competitions, financial competitions, it is not only individual, it can extend worldwide, connected for individual competitions or fight to capture the throne, ruling. I wanted to be the boss, I wanted to rule it, I wanted to capture it, I wanted to be succeeding. Individual to the companies or employees to national wide, or one country dominating another country in trade or oppressing, demanding also will be. This also situation for Hungary will influenced also will be the chances this year. 2027 better. There's an unity or good understanding, good cooperations with country level, people level. We need to understand. 2027, főleg az április utáni időszak, jó eséllyel egy harmonikus, nyugodt periódus lesz majd, ahol jóval kiegyensúlyozottabban, és ha szabad így fogalmazni, végre jóval unalmasabban zajlanak majd a dolgok, mert a közélet és a mindennapi nehéz energiák nem lesznek már annyira jelen. Az addig vezető napidőszak, ahogy elmondta, változásokat hoz, új helyezkedést is hoz majd, és ez a napenergia valamennyire 2027-ben is jelen lesz még, lehet önnek majd dominancia harcok. Akár úgy, hogy az ország vezetésébe szeretne akár korábbi szereplő visszatérni, illetve cégek, érdekek, tőkés csoportok is próbálhatják dominálni egymást, hogy kiélhessen a terület, kiépíthessen új vállalkozást, kinek lehet hatása a közéletre, a médiára, a fejlesztésekre, de jó lehetőség van arra, hogyha sikerül ehhez egy tisztább, átláthatóbb törvény és adórendszeri keretet építeni, úgy a békésebb, átláthatóbb működést támogató cégek kerülnek majd jobb pozícióba, és jó lehetőség van arra, hogy mindez Magyarország nemzetközi helyzetét is stabilizálja, mert ha a jelenlegi helyzet folytatódna tovább, akkor ezek a dominancia konfliktusok még évekig elhúzódhatnának, de az ország érdekét és a békére, illetve a boldogságra törekvő hozzáállást azt szolgálja jobban, ha egy új hozzáállás jön, ami segíti a fejlesztést és az új lehetőségek elhozatalát. புதிய வழி கண்டுபிடிப்பு, புதிய வழி வாகனங்கள் உற்பத்தி செய்வதாலும் அதை அந்நிய தேசத்தில் ஏற்றுமதி செய்வதாலும் தன்னிறைவோடு வருவாய் கிட்டும் குறையதுதான். So new kind of invention making, production making, industrial development, when the country does export only the growth, success or the profit is there. When there is importing can be demanding connected. It could be related to fuel, some kind of stuck. So I'm demanding with you related to the fuel or gas, energy is connected. When you try to come over a kind of freedom from this demand will be there for country, for Hungary. In this situation, 2027 reaching chances is there. In European region, one of the country, Hungary, can be free from the
dominances also is connected. So it could be there are different countries also, for example, German, Poland, Hungary, and other countries also coming free. That means they can create their own success or freedom from the financial burden, like that, not demanding or depending on others will be there. Amikor egy ország behozatalra, importra szorul, akkor jelentős a kiszolgáltatottsága a külföldi partnerek és szolgáltatók felé, hiszen akár Magyarország példáján láthatjuk, hogy ha a gázt, olajat, energiát be kell hozni, akkor az árszabás, a kínálat elérhetősége az egy komoly hatalmi tényező, amivel akár vissza lehet élni. A legfontosabb célja az lenne, nagyobb képet nézve az országnak, hogy Magyarország szabaddá és függetlenné tudjon válni, ehhez pedig az kell, hogy import helyett exportálni tudjunk. Van, amit majd be kell hozni, hiszen például gázmező, olajmező, tudomásunk szerint nincs olyan mennyiségben az ország alatt, ami ellátná az országot, de az új termékeket, az új fejlesztéseket, az újfajta tudást, az új eredményeket, ha tudjuk exportálni, akkor a pénz áramlik majd ide, és azzal a pénzzel a szabadságot meg lehet váltani, mert olyan partnerektől lehet importálni, amit mégis muszáj idehozni, ami egy jóval szabadabb és pozitívabb hozzáállású. Annak kellene a célnak lenni, hogy Németország, Lengyelország és Magyarország tartósan jó kapcsolatokat ápoljon, és Magyarország azoknak a kevés szabad országoknak az egyike legyen, aki úgy tud az EU-nak vagy más nagyrendszernek a része lenni, hogy annak egy integrált része, de mégis szabad, önrendelkező, szuverén ország, és elsősorban exportból van a bevétele. தொழில்வேன் தேசத்தின் நலனை பொறுத்து மனமதியோடு மன நிம்மதியோடு வாழும் சூழலும் ஏற்படும் தான். So there is a good peace starting 2020 and 2028 also we see for Hungarian and the neighboring countries there is a kind of good understanding, cooperation, friendship, peace. People can feel better in this period we see. Ezek a folyamatok oda vezethetnek, hogy 2027-re, főleg az év második felére Magyarország pozíciója jóval nyugodtabb, a környező országokkal, illetve a tágabban vett nemzetközi kapcsolatokban is békés, nyugodt ügymenet várható, ahol békében és megnyugvásban tudnak élni az emberek. The military will be strengthening good, so giving proper security. So defense, strengthening its defense, supported missiles or connected equipment, strengthening situation for the country will be the military in a good positions, good strengthening positions in this period. 2000, even now, 2026, 27, 28 also is strong, good, positive. A honvédség, fegyveres erők, biztonsági erők fejlesztése szükséges. 2026, 27, 28-ban ez egy folyamatos folyamat, és úgy tűnik, hogy a fegyveres testületek tudják biztosítani az ország biztonságát. This period, the last few years onwards, law-wise, breaking the rules, law situations or the financial corruption situations will be there. This situation, the future changes is there in country. Az elmúlt években ezen a területen, illetve más törvényekhez, joghoz kötődő területen is lehettek olyan lépések, amik megtörtek régi hagyományokat, vagy szokásokat, vagy közmegegyezéssel ellentétben mentek. Ezeket is érdemes újra gondolni, és úgy rendezni, úgy rendszerezni, hogy az ország békéjét és megnyugvását szolgálják a jövőben. சுற்றுலாத்துறை மேம்பாடு மற்றும் கல்வித்துறை மேம்பாடு மற்றும் கலைசார் மேம்பாடு செய்வது நலம்தான். Art, culture, education, and also tourism development is there. But some months, due to the weather, some slight challenging situations also are there due to the weather or bad climatic conditions. But the tourism succeeding situations, one of the in European, one of the tourist spot connected in Hungary situation will be there. So like the growth in tourism and cultural development, music, art, creativity, education, also the standardization of international standardization, education development is there. A művészet, kultúra és a turizmus az jó időszak előtt áll. Ezekre a területekre jóval nagyobb hangsúlyt érdemes fektetni, mert az elmúlt időszakban ez kissé elsikadhatott. Turizmusban egy kicsit nehezebb időszak is lehet azért a kemény
időjárási viszonyok miatt egy hőhullámban, szárazságban, vagy éppen árvíz idején kevésbé érvényesül a turizmus, de hosszú távon nézve ez jó. A másik terület, amit fontos fejleszteni, az oktatás, a közoktatás. Vissza kellene térni, vagy csatlakozni olyan nemzetközi sztenderdekhez, közmegegyezésekhez, amik az oktatási rendszert jobban a nemzetközi körforgás részévé teszik, hogy aki érvényesülni szeretne, az Magyarországon és magyar iskolából is megtalálhassa a helyét. That means that only due to the floods in some places for the people, some challenging situation, 2027 will be there. But most of the places, the rain, the water resources, fulfilling the people's need will be there. It can help for rural places or village places for agriculture development. It is in a positive sense, is that. 2027-re jelzett áradás bizonyos területeken jelentős kihívásokat hozhat majd időlegesen, de összességében az országban jó lesz majd a csapadékmennyiség, ez a falusi, vidéki, agrárterületek fellendülését hozhatja majd. ஊழல் இல்லாத, லஞ்சம் இல்லாத நேர்மையான ஆட்சி தேசத்திற்கு செயல்பட்டாலே பொருளாதார வளர்ச்சி மிக சிறப்பாக. So now we are in the end connected. So comparing the last few years for the Hungarian in different aspect, a positive situation is there. So without corruptions, without law breaking, a good ruling, good system is going to form. New governance also going to form for the people. Expected changes for the people according to their beliefs, wishes, succeeding. So new things is expected things happening for Hungary in a positive is there. 2026, 27 till 28 positive. Ennek a szakasznak a végéhez közeledünk, összefoglalva tehát arra van nagyobb esély, arra van jelentős esély, hogy az országnak egy új vezetése lesz majd, ami nyugalmat, csendességet hoz, új fejlődés, új lendület jöhet majd. Az idei nehéz időjárás követően jövőre az időjárás is majd részben normalizálódik. Olyan törvényi és szabályozási háttér lehet, amik inkább a fejlődést és a nyugalmat szolgálják, illetve számos pozitív fordulat jöhet majd, amik az emberek mindennapi életét és lelkiségét is nagyban támogatja. New medicinal inventions which can support for the people's decreasing the death rate. That means survival rate increasing. So even though getting aged, they can manage their life in a healthy lifestyle and also living longevity also. These 3 years we see. So 26 second, 27, 28. Csökkenhet a korrupció, illetve a medicína, az egészségügy területén új eljárások, illetve új fejlesztések jönnek majd, olyan új folyamatok és eljárások jelennek meg, amik nagyban hozzájárulhatnak ahhoz, hogy a halálozási ráták, illetve a betegségek súlyossá válása az jóval kedvezőbb irányba haladjon, az egészségügy jóval inkább el tudja majd látni a feladatát. But only this 2026, too much of heat, hot weather, prevention is essentials. 2026-ban figyeljünk oda a hőhullámokra, újra hangsúlyozza, hogy legyünk felkészülve a forróságra. So this is a conclusion with the blessings. People can expect the positivity and try to support each other, loving each other. The foremost is helping the country, dedicating your support for the country. So we should not think what the country does for you. So what you are doing for your country, dedications, youngsters, also youngsters, older, those are the people are ready to sacrifice something for the country is good. So this is the thing simple, because there is a positive changes is there, but it is a cumulative or joint hand support of you. So the people need to be supportive and innovative for the new things, welcoming, supporting the people, supporting the government is essential. Egy áldásos időszakra számíthatunk, viszont felhívja a figyelmünket arra, hogy ne azt kérdezd, hogy mit adhat neked az ország, hanem azt kérdezd, hogy te mit adhatsz az országnak. Annak van itt az ideje, hogy próbáljunk közös célt segíteni. Próbáljuk meg a közös boldogulást mi magunk létrehozni. Mert nem számíthatunk arra, hogy egy külső erő vagy egy felsőbb hatalom hozzá el a változást, nem is ez a cél,
hanem mindazt, amit szeretnénk, a közös akaratunkból, a közös jó szándékunkból kell létrehozni. És ha ezt megfogadjuk, és mindannyian beletesszük, amit tudunk, akkor van itt a változás ideje. Okay, now we end with the blessings, with a prayer. But before that, we are welcoming only a few questions only. The leader you can write. You don't need to talk, so you can write. The leader can ask us a few questions, and then we can wind up the section. Ezt a részt mindjárt egy áldással zárjuk, majd előtte van lehetőségünk néhány kérdésre. Akiben felmerült kérdés, ide a chatre be tudjátok írni. Thank you so much. The first question is, do we need to expect a new pandemic situation? அதாவது புது பேண்டமிக் சுச்சுவேஷன் மாரி வருமா அப்படின்னு மாதிரி அப்படி எதுவும் இப்போதைக்கு இல்லைங்களா? வளர்ச்சிக்கான அமைப்பு உண்டு. அது புது வைரஸ் வந்து 2-3 வருஷம் கழிச்சு வரதுக்கான. So what we see connected, it is already finished. The pandemic situation is already finished related to health and diseases. What we see, the upcoming 2.5 years to 3, the positive situations are there. But the people need to be aware not only be the diseases and problems, different challenges will be the weather, climatic or heat waves, heat stroke, these health issues, this kind of things happening chances are there. And whether it's a heavy rain, cold, cough, the different. So according to the weather, accommodation is essential connected. So new virus related or pandemic situation is less, but diseases like heart, diabetes, tumor, heat, stroke, nervous problem happening, more chances is there. Az elmúlt évek járványos időszaka az lezárultnak látszik. Ilyenfajta energia most a vizsgált években nem igazán jelenik meg. Inkább a hőség vagy az áradás, mindaz, amit említett, az időjárásból lehetnek újfajta problémák, fertőzések, szív, keringés, amire érdemes odafigyelni, daganatos betegségek súlyosbodhatnak, ezeket kellene inkább előtérben tartani. Another question, how can we help the environment and the animals during the drought? அதாவது எப்படி நம்ம வந்து என்வரன்மெண்ட்டை வந்து இது பண்ணுறது, அப்புறம் நம்ம பாதுகாப்பு அனிமல்ஸ் எல்லாம் பாதுகாக்கிறது அப்படின்னு கேட்குறாங்க. அது நம்மளே தான் பாதுகாக்க சொல்லியிருக்கெல்லாம் நமக்கு நாமே நம்ம அரசாங்கத்தை ஒரு வேலையை பண்ணியே செய்யணும் அப்படின்ற நமக்கு நாமே சில திட்டங்களை வகுத்து மாசு இல்லாத ஒரு சூழ்நிலையை ஏற்படுத்துறதுனாலையும் மற்றும் நல்ல திட்டங்களை ஒன்று கூடி செய்யறதுனாலையும் பல மாற்றங்கள் கண்டு வரும். It's a very nice question, but it is very hard question to answer connected. So when there's a drought means which is a good concern that the person has a good intention to thinking about the animals connected to help, but sometimes even the challenging for the people is there. So the darkness, suffering, or depending on others related to food or more hike of price connected. So when we can look after ourselves itself, some ups and down is that. So we can try. So how we need to try means we need to make a kind of precautions for the animals where there is a scarcity or drought, providing the water, taking some water. So it is not the social organizations or the youngsters can think, okay, this is the places there is more drought or scarcity, so we need to go there to help with water supply. So doing within the people, so donating or funding each other, helping as a social concern, not only depending on only the government need to do it. It's a challenging situation is there for this year 2026. Feladatunk foglalkozni a környezettel, az állatokkal. Erre elsősorban mi magánemberek szintjén tudunk most segítséget nyújtani. Adjunk nekik vizet, táplálékot, és amit hangsúlyoz, hogy jó, hogyha létrejönnek olyan civil szervezetek, vagy meglévőket támogatunk, amik a figyelemfelkeltést és a közös segítségnyújtást segítik, akár rászoruló embereknek, állatoknak, környezeti területeken. Felhívjuk a gyermekek figyelmét arra, és a felnőttekét is, hogy sokszor közös összefogással, akár kisebb erőforrásokkal is sokkal többet tudunk elérni, mint amit gondolnánk. What can we expect about our neighboring country in Ukraine about the war, and if there is any risk for Hungary in it?
அதாவது இப்போதைக்கு வந்து ஏதாவது ரிஸ்க் இருக்கா ஹங்கேரி? ஏன்னா யுக்ரைனும் இங்கே பக்கத்து நாடு தான் உக்ரைன். உக்ரைனுக்கும் அந்த ரஷ்யாவுக்கு அந்த வார் இருக்குல்ல, இவங்களுக்கு ஏதாவது ரிஸ்க் இருக்கா அப்படின்ற மாதிரி கேட்குறாங்க. இவங்களுக்கு பெரிய அளவுக்கு பாதிப்பு ஏற்படுவதற்கான அமைப்பு சூழ்நிலை மிக குறைவு. So less chances. So no need to afraid for this. There is a bar the impact between the Ukraine or the Russia connected. This situation also, according we see, there's things are will get better for the future. But there is a domination is the ruling connected. This 2026 also this situation can flow. 2027 second half onwards, it is a solving situation will be there. For that, Hungary, there is some kind of indirect influences or indirect impact, but no direct problems or no direct, indirectly impact chances is are connected to do the trade or to develop the fellowship with them connected, to support whether to this country or Ukraine or Russia connected. There is a different diplomatic conflicts govern in a governing system will be there, but related to the direct impact for Hungary, we don't see. Az Ukrajnában zajló háború kapcsán Magyarországnak közvetlen szerepvállalása nem látszik, fegyveres és egyéb súlyos konfliktus minket nem érint, diplomáciai villongások lehetnek, érdekellentétek vagy különböző érdekek kiszolgálása. Amire számíthatunk, hogy ez a konfliktus elhúzódhat hosszabban, bár csökkenhet, és talán valamennyire stabilizálódik, de teljesen feloldódni lehet, hogy sosem fog, vagy legalábbis a vizsgált időszakban nem. Magyarországnak érdemes lenne felfrissíteni a diplomáciai kapcsolatait, hogy egy esetleges újjáépítésben, kereskedelemben, technológiai fejlődésben részt tudjunk venni, és a jó diplomáciai kapcsolatok fontosak lennének ahhoz, hogy békés nyugodt együttélés lehessen. So the situation till April this year not so positive. There is some kind of conflicts are there because till the March period there is a dominancy or kind of against either supporting the Russia, opposing EU supporting, opposing Russia. Like the diplomatic situations are there. It is type. It's a cat on the wall situation till April. After that, the situations are govern the best connected and ruling, but still industrial competition is there. Financial trade doing, who can do the trade, who can get that opportunities country level. So like that competitions industrial levels or financial trade developing level will be there, but this situation improve in a positive way for Hungary. Különböző nagy nemzetközi érdekek csapnak össze ebben a háborúban. Jóval nagyobb energiák és érdekek, mint amit Magyarország képvisel. Különböző álláspontok vannak Oroszországtól, az EU-tól, Egyesült Államoktól, különböző országoktól, nagy nemzetközi szervezetektől. Ebben egy kis ország nem igazán tud, és nem is feltétlenül szerencsés, ha egy meghatározó szerepet vállal, mert ezek jóval nagyobb energiák. Békére, megnyugvásra, kiegyensúlyozott kapcsolatokra törekvés lenne az optimális feladat. A nagyobb energiák villongása és a konfliktusok azok még elhúzódhatnak egy ideig. Ebben nem feltétlenül érdemes erősebben beleállni. Kivárjuk türelemmel a békét és a nyugalmat. And there is one last question. We don't have much time left. In this call, there are hundreds of spiritual helpers, teachers. What can they expect? How can they help the people in the best way in this new period? அதாவது இப்போ ஆன்மீகவாதி நிறைய பேர் இந்த காலில் இருக்கிறாங்கல்ல, அவங்க வந்து எந்த அளவு ஹெல்ப் பண்ண முடியும் இந்த நாட்டுக்கு இந்த 2026 27 நல்லா தான் இருக்குது சூரியன் ஆமாம், இந்த அமைப்பு கிரகங்கள் இருக்கிறதுனால இந்த தேசத்தை காக்கக்கூடிய நல்ல வழிப்படுத்துறதுனால மன அமைதியோட வாழக்கூடிய அமைப்பு யோகங்கள் கிடைக்கும். Spiritual people's involvement succeed will be that they try to help the people in a best way, positive way, even this 2026, 2027 and 2028 also. Their role will be a major role because suddenly they bring a light. Light means removing the darkness, removing the pain, removing the ignorance, their task. Sunlight means energy, healing light because to show the way connected. The light means divine, the God. So other word for the light means God, sunlight. Then unity developing. 2027 they teach love, bonding, unity, harmony, affection. And 2028 a kind of guru. They can train other leaders, other healers, other teachers, philosophers, developing like that energy. So the upcoming 3 years for the spiritually there is a positivity, growth, success is there.
Spirituális segítők helyzetéről kérdeztem, nagyon sok kérdés jött még, de fogy az időnk, viszont az erre adott válasz az a legtöbb kérdésetekre választ tud adni. Több százan vagytok itt spirituális segítők, gyógyítók, tanítók, mesterek ebben a hívásban. A nap időszak az új fényt hoz, ami a spiritualitásban új fellendülést hozhat, de nem magától. Nem lehet arra várni, hogy a lehetőség bekopogtasson az ajtón, hanem aki tanít, gyógyít és segít, annál itt van az ideje, hogy kilépjen a fényre, hogy segíthessünk az embereknek. Mert az új fény új energiát, újfajta rezgést hozhat majd, és nagyon sokan szorulnak rá, illetve nagyon sokan igénylik azt a fajta segítséget, amivel a fényt be tudják engedni a szívükbe. Így érdemes arra figyelni, hogy ne a negativitásra, ne a manipulációra, hanem a pozitív gondolkodásra, a fény megélésére, a fény teremtésére koncentráljunk. És a legtöbb probléma, meg sok olyan kérdés, amit feltettetek, az a múlthoz, az elmúlt rendszerhez, az elmúlt szabályozáshoz kötődik. És amit mondtak, hogy új jogrendre, új szabályokra, törvényekre van kilátás, így nagyon sok mindenben egy újra gondolt, új változatra számíthatunk. Így érdemes figyelni a saját dolgunkra, járjunk a szolgálatunk útján, és segítsünk minél több embernek, segítsünk, akiknek csak tudunk. Thank you. As you mentioned, art, science, culture, spirituality, and connected or harmony, development, positive development is in the people's life. Because now a kind of scarcity, a kind of they wanted to protect themselves till April. After that, when the things are developing financially, infrastructure, politically, they can focus on their artistic art, creativity, music, also develop. Until that separation is that these things are after April changes, or it will take till August competition. So this year end, there is a good results are there. De ne felejtsük el, amit mondott, nap, év jön fény, és ennek a hangsúlyos területe, ahogy mondta, művészet, kultúra, ezen belül is a segítés, a gyógyítás, a spiritualitás. Erre kell koncentrálnunk, mert ez a legfontosabb, ezt a fényt talán mi magunk tudjuk megteremteni, nem engedve, hogy mások sötétséget hozzanak bele. Így én is azt kívánom mindannyiótoknak, hogy haladjatok a saját utatokon, és bátran lépjetek előre. Thank you. Okay, I think we can conclude the questions, so no more time for questions. No more question means we give a blessings in this new year for all. Okay. Most kéri, hogy fogadjátok Guruji áldását az életetekre és erre az új évre, új időszakra. Om Namah Shivaya Namo Namaha. Om Sivasaktiyaya Namo Namaha. Om Amadagresraya Namo Namaha. Om Abhiramiye Namo Namaha. Om Tillaivagisare Namo Namaha. Om Sivagami Sundariye Namo Namaha. Om Annamayane Namo Namaha. Om Unnamayale Namo Namaha. வைத்தீஸ்வராய நமோ நமக, தையல் நாயே நமோ நமக, நந்தனாருக்கு தரிசனம் தந்த ஈசனே நமோ நமக, யமதர்மனுக்கு மோட்சம் அளித்த வாஞ்சிநாதனே நமோ நமக, கைலேநாதரே நமோ நமக, காசி விஸ்வநாதரே நமோ நமக, பஞ்சாட்சர வசிய நாயகனே நமோ நமக, இளையவா நமோ நமக, பாலகா நமோ நமக, வேலவா நமோ நமக, சரவணபவாய நமோ நமக, குகனே நமோ நமக, செந்தில் வேலா நமோ நமக, சண்முக சுந்தரா நமோ நமக, மயில் வாகனரே நமோ நமக, சேவற்குடியோனே நமோ நமக, சூர சம்காரனே நமோ நமக, ஓம் நமோ நாராயணாய நமோ நமக, ஓம் அன்னம் பெருமாளே நமோ நமக, கோவிந்தராஜ பெருமாளே நமோ நமக, பத்மாவதியே நமோ நமக, அரவேடு மங்கியே நமோ நமக, அகஸ்தியாய நமோ நமக, தனுந்திரியாய நமோ நமக, திருமணராய நமோ நமக, நந்தனராய நமோ நமக, குகனராய நமோ நமக, நவகிரகங்களாய நமோ நமக. ஓம் ஹரிமெரி யோகினி யோகேஸ்வரி ஜங்கமசியாய சகல பிராப்த நல பிராப்த நல பிராப்த
ஹங்கேரி தேசம் மக்கள் நலம் பிராப்த, ஒற்றுமை பிராப்த, பொருளாதார வளர்ச்சி பிராப்த, மக்கள் தனிப்பட்ட நபர்களுடைய நல்வாழ்வு பிராப்த, தேக ஆரோக்கியம் பிராப்த, தீய சக்திகள் ஆதிக்கம் நிவர்த்தி பிராப்த, எண்ணங்கள் சிந்தனைகள் ஆன்மீக விருத்தி பிராப்த, யோக விருத்தி பிராப்த, ஞான விருத்தி பிராப்த, ஆயுள் விருத்தி பிராப்த, சந்தோஷ பிராப்த, காரிய சித்தியாய நமோ நமக, நமோ நமக, நமோ நமக. So this is a blessing from Guruji for the people, for those who participated, and also for the Hungarian people, those who not participate also. It is for the blessing for all Hungarian people to develop the peace, harmony, love, friendship with one another connected. So we can support the national together. There is a this new year for Hungarian people will be a nice new year. So like that the message connected. So we end after April. This new year will be a relief for the people. Okay, we feel better. We feel relief in all aspects. There is a positive, but the people also need to be supportive with one another and also for the government. This is the message. Thank you. Ez volt Guruji áldása minden magyar embernek, azoknak is, akik itt voltak velünk, és azoknak is, akik ma nem tudtak itt lenni, az egész országnak, és azt kéri tőletek, hogy járjátok az utatokat, végezzétek a szolgálatokat, építsük fel mi magunk köré azt az országot, azt a világot, amikben szeretnénk élni, hiszen a feszültség letételének és a megkönnyebbülésnek mi vagyunk az eszközei. Nem kívülről várhatjuk, hanem mi vagyunk a teremtők. És ezzel zárják az előrejelzést Magyarországnak. Köszönjük. Thank you so much. Thank you. Happy New Year. Namaste. Boldog új évet kívánunk mindenkinek. Thank you. Goodbye. Namaste. Köszönöm, hogy velünk voltatok. Boldog új évet mindenkinek.